Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek. A mai szentmisét Világos és Vajda család élő és elhunyt tagjaiért ajánljuk föl. Testvéreim, vizsgáljuk meg lelki ismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Jónom a mindenható Istennek, és nektek, testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem azért a boldogságos, mindenkor Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Könyörögjünk! Istenünk, te ragyogó példaképnek állítod elénk a szent családot. Segíts, hogy nyomukba járjunk, gyakoroljuk a család élet erényeit, mindig egyek maradjunk a szeretetben, és így atyai házadban örvendezzünk örök jutalmadnak, ami Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Sirák fiának könyvéből. Isten tekintélyt adott az apának a gyermekek előtt,
és megszabta az anya jogát a gyermekekkel szemben. Aki tiszteli apját, bűneit engeszteli, megszabadul tőlük, és mindennapi imája meghallgatása talál. Kincset gyűjt magának, aki megbecsüli anyját, aki pedig tiszteli apját, örömét leli gyermekeiben, és amikor imádkozik, meghallgatása talál. Aki becsüli apját, hosszú életű lesz, és aki szót fogad apjának, felüdíti anyját. Fiam, legyen gondod apádra öregségében, és ne keserítsd őt életében. Ha meg is fogyatkozik erejében, légy elnéző iránta, és ne vesd meg életének egy napján sem. Apád iránt tanúsított jó cselekedeted nem megy feledésbe, és elszámolják neked bűneidért. A jótett fejében majd gyarapodni fogsz. Ez az Isten igéje. Szent lecke Szent Pál apostolnak a kolosszaiekhez írt leveléből. Testvéreim, mint Istennek szent és kedves választottai, öltsétek magatokra az irgalmasságot, a jóságot, a szerítséget és a türelmet. Viseljétek el egymást, és bocsássatok meg egymásnak, ha valakinek panasza van a másik ellen. Bocsássatok meg ti is úgy, ahogy az Úr megbocsátott nektek. Legfőként pedig szeressétek egymást, mert ez a tökéletesség köteléke. Krisztus békéje töltse be szíveteket, hiszen erre kaptatok meghívást az egytest közösségében. Legyetek hálásak, Krisztus igéje éljen bennetek gazdagon. Tanítsátok és incsétek egymást elve bölcsességgel. Énekeljetek Istennek hálás szívvel zsoltárokat, himnuszokat és szent énekeket. Mármit mondtok vagy tesztek, mindent az Úr Jézus nevében tegyetek. Így adjatok hálát általa az Atya Istennek. Asszonyok, engedelmeskedjetek férjeteknek, ahogy illik az Úrban. Férfiak, szeressétek feleségeteket, ne legyetek hozzájuk durvák. Gyermekek, fogadjatok szót szüleiteknek mindenben, mert ez kedves az Úr előtt. Apák, ne keserítsétek meg gyermekeitek életét, hogy kedvüket ne veszítsék. Ez az Isten igéje. Alleluia.
Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Máté könyvéből. Miután a bölcsek eltávoztak, íme az Úr angyala megjelent Józsefnek álmában, és így szólt: kelj fel, vedd a gyermeket és anyját, és menekülj vele Egyiptomba. Maradj ott, míg nem szólok neked. Heródes ugyanis arra készül, hogy megkeresi és megöli a gyermeket. József fölkelt, fogta a gyermeket és anyját, és még azon éjjel elment Egyiptomba. Ott maradt Heródes haláláig, hogy beteljesedjék, amit az Úr a próféta által mondott: Egyiptomból hívtam az én fiamat. Amikor Heródes meghalt, íme az Úr angyala megjelent Józsefnek, és így szólt: kelj fel, vedd a gyermeket és anyját, és menj Izrael földjére, mert meghaltak már, akik a gyermek életére törtek. József fölkelt, fogta a gyermeket és anyját, és visszatért Izrael földjére. De amikor meghallotta, hogy Júdeában Arkelausz uralkodik apja Heródes után, félt oda menni. Ezért álmában kapott utasítást követve Galilea vidékére ment. Odaérve egy Názáret nevű városba telepedett le, hogy beteljesedjék, amit a próféta mondott: Názáretinek fogják majd hívni. Ezek az evangélium igéi. Sajnálom, bocsánatára. Kedves testvérek! Az evangélista előtt az a kép lebeg, hogy a messiás, illetőleg a Szent Család életében ismétlődik a választott nép története. Az Egyiptomból való kivonulás, a küzdelem a földi bajokkal és az isteni akaratához való igazodás. Isten gondviselő keze azonban velük van. A Názáret család volt az a keret, ahol az Isten fia átélte a földi problémákat, és ahol megtanulta az engedelmességet. Szent József, mint a család fenntartója és védelmezője, neki volt a kötelessége a törvény előtt a családját képviselni, valamint gondoskodni a családnak az életéről, a megélhetéséről és a biztonságáról. A Szentírás nagyon keveset beszél Szent Józsefről, de viszont van Reményik Sándornak egy nagyon szép verse, amelynek az a címe, hogy József, az ács Istennel beszél. Ebben a következőket írja: magasságos, te tudod, nehéz ez az apaság, amit az én szegény vállamra tettél. Apja volnék, és mégsem az vagyok. Ez a gyermek, ha szemébe tekintek, benne ragyognak nap, hold, csillagok, az anyja szeme és a te szemeid, Istenem. Ez az ácsműhely, ezek a forgácsok, mit tehettem érte, mit tehetek? Én tanítottam fogni a szerszámot, mégis ráfogják majd a kalapácsot. Úgy félek, mi lesz? Ó, jó volt vele Egyiptomba futni, és azután is óvni a lépteit, fel a templomig, Jeruzsálemig. Vezetném, és ő vezet engemet. Csak azt tudom, a te utadon jár magasságos. Te vagy az Atya, én senki vagyok. Az evangéliumban hallgatok, és az evangélium hallgat rólam. Ez tulajdonképpen Józsefnek a monológia a mindenható és teremtő Isten felé, és így a vers nagyon jól tükrözi Józsefnek a lelki állapotát, a vívódását, a gondjait, az aggodalmát, hogy mi lesz majd a gyermekből, ha felnő, és ő már sejti, hogy hova fog kiukadni. Tehát Szent József a családnak az oltalmazója, a családnak a védelmezője. Nagyon keveset tudunk a Szentírásból Szent József életéről, ami fönnmaradt, az a keresztény hagyományból maradt fönn, és a halála az nagyon csendes volt, és békességgel távozott a földi életből. Ezért szoktak hozzá imádkozni, és kérni az ő közbenjárását a jó halál kegyelméért.
Tehát mi nekünk is kérnünk kell a mindenható Istennek a kegyelmét és segítségét, a családjaink biztonságáért, békéért, és hogy eljussunk általuk majd aztán az örök üdvösségre. Amen. Hiszek az egy Istenben, mennynek és földnek, minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében. Hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, aki az Atyától született, az idő kezdete előtt, Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten a valóságos Istentől, született, de nem teremtmény, az Atyával egy lényegű, és minden általa lett, értünk emberekért, ami üdvösségünkért, leszállott a mennyből, megtestesült a Szentlélek erejéből, Szűz Máriától, és emberré lett. Poncius Pilátus alatt értünk keresztre feszítették, kínhalált szenvedett és eltemették. Harmadnapra föltámadott az írások szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján, de újra eljön dicsőségben, ítélni élőket és holtakat, és országának nem lesz vége. Hiszek a Szentlélekben, Urunkban és éltetőnkben, aki az Atyától és a Fiútól származik, akit épp úgy imádunk és dicsőítünk, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a próféták szavával. Hiszek az egy szent, katolikus és apostoli anyaszent egyházban, vallom az egykerességet a bűnök bocsánatára, várom a holtak feltámadását és az eljövendő örök életet. Amen. Kérjük, testvéreim, a mennyei Atyát, hogy a Szent Család legyen példája a keresztény családoknak. Hogy a keresztény családok által növekedjék egyházunk. Adjunk, hogy a békés családi élet által erősödjék a nemzet és a társadalom. Adjunk, hogy a házastársak esküjük a szíven, hűségesek legyenek egymáshoz a síndig. Adjunk, hogy a gyermekek növekedjenek bölcsességben és kedvességben, Isten és embereket. Adjunk, hogy elmúlt hozzátartozóink elnyerjék szeretetük jutalmát, az örök boldogságot. Mindenható örök Isten, Te példaképül adtad nekünk a Szent Családot, amelyben isteni fiat földi életét töltötte, add, hogy a családi élet szent legyen, és így elnyerhessük a földi és örök boldogságot Krisztus, a mi Urunk által. Imádkozzatok, testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt.
Urunk, felajánljuk neked engesztelő áldozatunkat. Könyörögve kérünk, hogy az Isten szülő Szűz és Szent József közbeni járására erősítsd meg családjainkat kegyelmedben és békédben, Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek, emeljük föl szívünket, adjunk hálát Urunknak, Istenünknek, mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, az ige megtestesülésének titka által. A te dicsőséged új fénye ragyogott föl nekünk, hogy amikor látható alakban ismerjük meg az Istent, a láthatatlan világ szeretetére gyulladjunk általa. Ezért mi is, miként az angyalok és fő angyalok, a trónod körül álló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben a te dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt vég nélkül mondjuk. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt: vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé, ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kejhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Leó pápánkkal, György püspökünkkel és egész megváltott népeddel együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj, kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által.
ő általa, ő vele és ő benne a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek, ne vétkeinket nézed, hanem egyházat hitét, őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Ima az Isten báránya, ima, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondd, és meggyógyul az én lelkem.
Könyörögjünk! Jóságos Atyánk, mennyei szentségeiddel tápláltál minket, add, hogy a Szent Család példáját mindenkor kövessük, és a földi élet szenvedései után annak örök társaságába jussunk Krisztus, a mi Urunk által. Közöm, kedves testvérekkel, hogy holnap reggel nem lesz szentmise, és nem vagyok elérhető. Kedden reggel 8:30 tartunk gyászmisét, és másnapokon, szerda, csütörtök, pénteken reggel 8:30 van szentmise. Szilveszter napján 17 reggel nem lesz akkor szentmise, csak 17 órakor, amikor megtartjuk az évvégi háladást, amelyben hálát adunk a Jóistennek a kegyelmét és segítségért. Január 1-től kezdve össze lesznek vonva a 9 óra és a fél 11 órai szentmise 10 órára, tehát vasárnaponként a Szentlélek templomban január 1-től csak egy szentmise lesz 10 órakor. Majd szíveskedjenek odafigyelni. Most pedig fogadjuk az Úr áldását. Az Úr legyen veletek, áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A szentmise véget ért, menjetek békével.